Bioport. I love this channel. Beautiful animals. So good. Almost as intelligent as I am. Bioport história, 10 eset, amikor a nép volt hülye. A többségi döntés talán nem mindig a legtökéletesebb döntés, de hosszú távon a nép józan esze a legbiztosabb iránytű, amit ismerünk. Theodore Roosevelt. Főleg a demokrácia apostolai azok, akik a nép bölcsességében hisznek. Hiszen lehetnek az egyes emberek hülyék, szerintük a többség a józanságával elnyomja őket, és együtt mindig a lehető legjobb döntést hozzák. De a kevesek uralma sem valósulhat meg a többség támogató együttműködése nélkül, így ennek a tételnek az ő esetükben is működnie kellene, nem csak a demokráciában. És mégis számtalan példáját látjuk a történelemben annak, hogy egy komplett nép volt képes arra, hogy képletesen tökön szúrja magát. Ezekből az esetekből gyűjtöttem párat, hogy okoljunk, vagy csak jót szórakozzunk eleink ostobaságán. A következőket zártam ki. Amikor egyértelműen egy vagy néhány ember hozott egy olyan döntés, amely ráhozta a népükre a balsorsot, mint amikor Napóleon Oroszország megtámadása mellett döntött. A katonáknak köteles követniük a feljebb valójuk parancsait, így ebben nem ővék a felelősség. Másik, amikor még nem telt el annyi idő ahhoz, hogy egyértelmű ítéletet tudjunk mondani. Jó példa erre a Brexit, mely bár első szakaszban kifejezetten káros hatású volt a megszavazóira nézve is, nem úgy tűnik, hogy később jobban fognak járni, de biztosan csak évtizedek múlva lehet erről mérleget vonni. Harmadik, amikor bár rosszul sül el, de abban a helyzetben, amikor a döntést meg kellett hozni, logikusnak tűnt, mint amikor Károly Mihály abban bízza, hogy elnyerheti az antant jóindulatát, lefegyverezte a magyar hadsereget, és nem állt ellen a környező országok területszerzésének. Viszont az antant leszarta Károlyi pacifizmusát, és mire észre kapott, már késő volt. Lássunk is hozzá. Nem szakítok a bioportos hagyománnyal, fogok egy nagyot lódítani is, csak hogy edzem a nézőket a kellő kritikai gondolkozásra, hogy ne higgyenek el mindent. Mediterrán ökocidium, Efeszosz hanyatlása. Aki a földközi tenger valamely partján nyaral, azok emlékképeit a kék tenger mellett a napfényben szikrázó Kopár oldalak uralják. Pedig eredetileg nem így volt, az ókor kezdetén még cédrus, tölgy és fenyőerdők borították a felszínt. Az eltűnésük fő oka a túlzott fakitermelés volt, a következmény pedig a birodalom pusztulása. Főleg a konzervatívok dörögnek, hogy a római birodalom pusztulásának oka az erkölcstelensége volt, elfelejtve, hogy éppen a legbújább orgiák idején volt a legerősebb a birodalom, és a hanyatlás időszakában már bőven keresztény volt. Természetesen leegyszerűsítő egy okra visszavezetni az ilyen folyamatokat, de Efeszosz példája jól mutatja, hogy a környezetet nem lehet büntetlenül pusztítani. Efeszosz egy ősi kisázsiai település volt, amely a jón görögök uralma alatt vált virágzó várossá. A jelentőségét mutatja, hogy az ókori világ 7 csodája közül az egyik a városban épült, Artemis temploma tette akkor már turistamágnessé. A görög-perzsa háborúk után Róma lépett színre, amely időszakban 500 000 lakosával a birodalom második legfontosabb városává nőtte ki magát, az időszámításunk szerint első és második században. A hatalmas lakosságot a birodalom legmodernebb vízvezetékrendszere szolgálta, amire szükség is volt, mert az Artemis ünnepség alatt akár 1 millió ember is megfordult a városban. Ázsia provincia központjaként egyben kereskedelmi centrumnak is számított. A kereskedelemhez hajó kellett, az iparnak meg tűzifa. Nem baj, gondolták az ottaniak, hiszen a város körüli hegyeket erdők borították. Igen ám, de a fák eltüntetésével azok gyökerei nem fogták meg többé a talajt, amely lemosódott az esőzésekkel a helyről. Hatalmas mennyiségű hordalék rakodott le a város folyójában, a Kaiszroszban. A folyó torkolata is feltöltődött, így a tengerparti városból szárazföldi lett. Nem kell mondani, mekkora csapás jelentette ez a kereskedelemben. A torkolatban keletkezett mocsár a malária melegágya lett, ami tovább csökkentette a lakosság számot. És hogy ne legyen elég a csapásokból, a híres templom felgyújtásával a keresztények a másik fő bevételi forrástól is megfosztották a várost, nem jött több turista. A 10. században a szeldzsukok már csak egy falut foglaltak el a márványromok közelében. Mit vétettek az efeszosziak? Az, hogy milyen következményekkel járhat az erdők írtása, már
folyamatában is tapasztalható volt, mégsem álltak le. Az ipar és a kereskedelmi növekedési vágyának nem lehetett gátat szabni. Elég erős a párhuzam a jelenünkkel. This is Sparta. A spártaiak jóval környezettudatosabbak voltak, őket nem mérgezte a fogyasztói társadalom. Ők mással szúrták el. A főbőnük a makacskők volt. De mielőtt rátérnénk a sztorira, ismerjük meg közelebbről őket. A spártaiak az egyenlőség hívei voltak, vagyis a homolyoszok, a spártai polgárok jogilag egyenlőek voltak. Részt vettek a népgyűlésen, sőt még a párkapcsolataiba se voltak önzők, az érdemes férfiak besegíthettek más pároknak is a jó katona anyagnemzésébe, illetve a bajtársiasság érdekében kifejezetten támogatták a homoszexuális kapcsolatot, persze a házastársi kötelességek teljesítése mellett. Egy macska. Ez valahogy nem tudatosul a spártaiakat éltető radikálisokban. Életük az államé, szó szerint, de azért nem adták könnyen azt, nagyon kemény katonák voltak. Jó sokáig legyőzhetetlenek. Jól hangzik ez az egyenlőség, a baj csak az, hogy ez keveseknek adatott meg, a társadalom mindössze 5-10%-ának, ami kb. 8-9 ezer főt jelentett. A perioikoszok, a körülakók szintén szabadok voltak, de polgárjog nélkül, ők feleltek az iparért és a kereskedelemért. A spártai társadalmi rendszer vesztesei a helóták voltak. Ők voltak az állam szolgái, egyfajta közös tulajdon. Miután egy homolyoszra 5-10 helóta jutott, az elnyomásuk a mindennapi rutin része lett. Ennek egyetlen eszköze volt a krüptelja. A spártai nevelés, az agógé utolsó próbatétele volt, hogy a fiatal katonákat kizavarták a hegyekbe egy puszta törrel, majd az éjszaka leple alatt megtámadták a helótákat, hogy azok közül a kiemelkedő másoknál okosabb, erősebb vagy csak éppen megnyerőbb személyiségeket meggyilkolják. Arra is gondoltak, hogy a terror nem minősüljön gyilkosságnak, ezért minden évben formálisan hadat üzentek az helótáknak. Kegyetlen világ volt ez, de addig működött, míg a spártai polgárnők bírták a tenyésztés ütemét a férjeikkel és az arra érdemes bikákkal. A háborúk azonban még úgy is sok véráldozatot követeltek, jó darabig verhetetlenek voltak a spártaiak, erre jött még a Krisztus előtt 464-ben egy olyan pusztító földrengés, amelyben 20 000 homolyosz és perioikosz halt meg, a helótákat nem számolták. Egyre kevesebb spártai polgárnak kellett fenntartani ugyanazt a rendet, ami egyszerű matematikai képlet, képtelenség. Mi lehetett volna a megoldás? Nyilvánvalóan az, hogy bővítik a spártai polgárságot a perioikoszokkal felduzzasztva az uralkodó és katonáskodó réteget. Ennek háromszor is nekiugrottak, viszont nem ment át a javaslat a népgyűlésen, az agógén. A fő ellenérv a spártai létforma védelme, illetve az az elképzelés, hogy Spárta ereje az egyenlő kis számában van, nem a tömegben. A következmény tragikus volt. Az időszámításunk előtt 4. századra már csak 1-2 ezer homolyosz maradt. Így megtörtént időszámításunk előtt 379-ben a leuktrai csatában az, amit addig a görögök el sem tudtak képzelni. A thébai szerelmes férfiak szent osztaga szétzúzta a spártai falangszót. A nép némi magyarázatra szorul, ez az osztag 150 férfi szerelmes párból áll, vagyis összesen voltak 300-an. Úgy tartották, hogy a szerelem a lehető legerősebb kötelék, amely egyben tartja a hadrendet és a bajtársiasságot. Akkor még ilyen romantikus volt a háború művészete, vagy elfajzott, ki hogyan látja. Bár ezek után a spártaiak tettek egy kísérletet a helóták felszabadítására és a zsoldosok felfogadására, de ez már elkésett volt. A makedónok végül elsöpörték a spártai büszkeség utolsó romjait is. Mit vétettek a spártaiak? Tudták jól, mi volt a probléma, és azt is, hogy mi a megoldás, de az identitás előrébb helyezték a józanésznél. Így hülyén ugyan, de büszkén buktak el. A rítus mindenek felett Bizánc. A bizánci birodalom egy az egyben Róma örökösének vallotta magát. Az ókori Rómában pedig a legmagasabb egyházi rang volt a Pontifex Maximus, amely tisztséget a császár töltötte be, ezzel egyesítve az egyházi és politikai hatalmat. A kereszténység alatt sem változott a hierarchia, a bizánci császár volt az egyház feje. És ezt nagyon komolyan kellett vennie, hiszen ahogy a kereszténység államegyházzá vált, rendet kellett tenni a sok szekta között. Olyan lényeges problémákat kellett hatalmi szóval megoldania, mint például az, hogy mi Krisztus természete. Jó, a mai kor gyermeke rávágja, hogy békés, de ez itt nem elég, hiszen ott volt a vita tárgya, hogy most ki is volt, ember vagy Isten.
Főleg a germánoknál volt szimpatikus az ariánus felfogás az egyszerűsége folytán, amely szerint Krisztus csak hasonló volt Istenhez, vagyis homoiousion, és dehogy volt egylényegű, vagyis homoousion. A keményfejű és harcos germánoknak ezért is volt jobb, így mert nehezen tudták elképzelni, hogy egy valódi Isten csak úgy hagyhatta magát ilyen csúnyán kivégezni. Az első nikaiai zsinaton azonban neves egyháztudósok a plusz i betű ellen döntöttek, talán azért, mert így nehezebb lett volna kimondani. A végső verdikt úgy szólt: az Atya, a Fiú és a Szentlélek valójában egy Isten, és Krisztusnak egyszerre két természete van, isteni és emberi. Az apostoli dogma következő nagy próbatételét a monofiziták jelentették, akik az ariánusok ellentétei voltak, ők úgy vélték, hogy Krisztus maga volt az Isten mindenféle emberi természet nélkül. Elsősorban Egyiptomban, Szíriában és a megkeresztelkedett arabok körében volt népszerű ez a tanítás az 5. századtól. Tudtátok követni? Hát akkor még nem azon ment az agyalás, hogy most a new metal az metálnak számít-e, és a tét is nagyobb volt, hiszen simán kupán vágtak, ha valaki betoldott egy i-betűt. De keret ez a kimerítő bevezető az, hogy megértsük, mi is történt. A 7. század elején a bizánci birodalom legnagyobb kihívását az új vallási divat harcos terjesztői, a muszlim arabok jelentették. Hérakleius császár úgy vélte, hogy egy ilyen veszély közepette nincs helye a másságnak, amelyet akkor még nem a szexuális orientációkat értették, hanem a hitvallásbeli eltévedéseket. Egyiptomban és Szíriában akkor még a monofizitizmus dívott, úgyhogy Alexandriába küldte a császár Kürosz pátriárkát, győzze meg a tévegő báránykáikat. Kürosz a meggyőzés kissé túltolta, magyarán megkínozta és kivégeztette az eretnekeket, sőt a teljes keresztény kopt egyházat kiközösítette. A helyiek rendesen megutálták őt, és rajta keresztül a császári hatalmat. Itt történhetett meg, hogy a jarmuki ütközetben, amely a történelem egyik legjelentősebb csatájaként említenek, a jóval nagyobb bizánci sereget a kisebb arab had verte rommá 636-ban. A győzelemben döntő szerepe volt annak, hogy az ütközet közben 12 000 monofizita keresztény arab átállt a muszlimokhoz. A csata következményeként Szíria, valamint Jeruzsálem is elesett, és ezzel nyílt meg az út a további arab terjeszkedés felett. A következő dominó Egyiptom volt, amelyet 640-ben Amr ibn al-As, elnézést a rossz kiejtését, arab kalifa mindössze 5000 hitharcossal támadt meg, és győzött le megalázóan. Ebben itt is óriási szerepe volt a helyi lakosság ellenállásának a császári dogmák erőltetése ellen, és a bizánciaknál még a muszlimok is szimpatikusabbak voltak. A leggazdagabb tartományának elvesztését a bizánci birodalom már nem hevelte ki, lassú pusztulása megkezdődött, igaz évszázadokig tartott. Mit vétettek a bizánciak? Nem akkor kell hitvitát folytatni, amikor az ellenség támad, hiszen a túlélés előrébb való a dogmáknál. Get out and stay out, poser! You can't kick me out, this is discrimination! Hallgass az okosabbra, a grönlandiak tragédiája. Sokan gondolják úgy, hogy a frissen felfedezett óriási szigetet marketing célból nevezték el a vikingek zöld szigetnek, vagyis Grönlandnak, azért, hogy oda csábítsák a telepeseket. Mikor azonban időszámításunk szerint 985-ben a balhé és vöröserik kolóniát hozott létre a szigeten, az tényleg zöldelő volt, mert az északi féltek éppen egy meleg periódusát élte. Lehetett legeltetni, valamennyi faj is nőtt a vékony talajon. Vikingek azt tették, amihez értettek, hozták magukkal a skandináv életstílust és módszereiket, és ez szerint éltek, írtották a nyírfákat és legeltették a marháikat a vékony talajon. Ez a pusztítás önmagában is megtette volna hatását, de valami rágyorsította a folyamatokra. A 14. század elején kitört a kis jégkorszak. Nem, erről nem a vikingek tehettek, hanem feltetően egy hatalmas vulkánkitörés indította be a láncreakciót Indonéziában. A Salamas vulkán nagyot robbant, a levegőbe jutó kén-dioxid szulfát aeroszolokká alakulva akadályozta a napsugárak áthatolását a légkörön. Ennek tragikus következmények voltak Európa szerte, de maradjunk csak a zöld szigetnél. Grönland lassan jégszigetté vált, egyértelmű volt, hogy nem tartható fönt a további skandináv éles stílus és gazdálkodás. Megoldásért nem kellett volna messzire menniük, csak ellesni, hogy mit csinálnak a szomszédaik, az inuitok, akik pedig a virágzásukat élve halásztak, vadásztak fókákra, bálnákra és építették jégkonyhóikat. A vikingek azonban lenézték az inuitokat, épp úgy, mint azt, amit csináltak, és makacsul ragaszkodtak az életmódjukhoz. A vége elkerülhetetlen volt. A régészeti feltárások szerint a végén már a kutyáikat is elfogyasztották, a kereskedelem is megszűnt, az utolsó norvég hajó 1410-ben hagyta el Grönlandot. A 15. században kipusztult a telep, az megválaszolatlan kérdés, hogy az utolsó viking mohikánok elhagyták a telepet, vagy ott pusztultak.
Mit vétettek a grönlandi vikingek? A világ változik, nekünk is változtatni kell, és ehhez ajánlatos a túlélőktől tanulnunk. Gyermekek keresztes hadjárata valahol Nyugat-Európában. A középkori történet iskola példája az eszement vallási fanatizmusnak, már a kortársak is ezen tanulsággal mesélték. Ez szerint az Úr 1212. esztendejében egy egyszerű pásztorfiú jelenést látott. Nem derül ki egyértelműen, hogy német vagy francia földön, de Jézus a neki tetsző nyelven így szól a vala kis Istvánnak vagy Miklósnak. Amit a bűnös felnőttek fegyverrel nem tudtak elérni, azt a gyermekek ártatlansága békésen meg fogja tenni. A korholásnak is beillő parancsolat annak tudható be, hogy a nyugati világ már 4 keresztes hadjáraton volt túl, az utolsó is csak Konstantinápolyig jutott el, és csak azt sikerült elérnie, hogy az utolsó nagyobb bástyát is romba döntötte, eközben Jeruzsálem továbbra is muszlim fennhatóság alatt állt. Tehát a fegyverek nem használnak, majd a hit fog, és kinek lehetne hitelesebb a hite, mint az ártatlan gyermekeké. Úgyhogy megindultak a gyerekek, rövidesen 30 000 vonultak énekelve, kereszttel a kezükben délre. Úgy gondolták, hogy Isten majd szétválasztja a tengert előttük, mint ahogy Mózes csapata előtt is tette, de nem voltak vele olyan közeli viszonyban, hogy kisegítse őket ezzel az egyszerű módszerrel. 2 kereskedő segítette a gyerkőcöknek, név szerint Vas Hugó és Disznó Vilmos, akik vállalták, hogy Marseille-ből elhajózzák őket a Szentföldre. A gyerkőcök a nevek alapján lehettek volna gyanakvóbbak, mert a vége az lett, hogy az utasokat a kereskedők végül eladták rabszolgának Észak-Afrikában. Így ért véget istelenül a leghírhettebb keresztes hadjárat. Mit vétettek a keresztények? Vallási fanatizmus győzelme az észérvek felett előbb-utóbb tragédiához vezet. Hunok és mongolok. A magyar történelem és gazdag önsorsontő döntésekben ezek között egyik legnagyobb ostobaság a mongol invázióval kapcsolatban esett meg. A Magyar Királyság a kora középkorban erős középhatalomnak számított, váltakozó sikerű háborúskodásokkal ugyan, de megőrizte függetlenségét a 2 óriás, a bizánci és a német-római birodalom között, sőt még terjeszkedni is tudott. Amikor jöttek az első hírek egy keletről támadt, mindent leigázó szuperhatalomról, sokan nem is vették azokat komolyan. Annál jobban utáltuk a kunokat, az izgága szomszédainkat, mondjuk nem ok nélkül, időnként, főleg, hogy éppen másokkal bajlottunk, ránk támadtak némi rablóhadjáratra. A kunok országa hatalmas volt ugyan, jó katonák is voltak, de a törzseik szövetsége lazán szervezett volt. Így amikor feltűntek a világ sarkáig mindent elfoglalni akaró, kíméletlenül jól szervezett mongolok, túl sok esélyük nem volt ellenük. Mégis ellenálltak, aminél nagyobb bűnt a mongolok ellen nem lehetett tenni. Ők csak 2 választ ismertek, a behódolást, ami csatlakozással, vagy az ellenállást, ami megpusztulással járt. Így amikor 4. Béla, a magyar király 1239-ben befogadta a nyugatra menekült Kötöny-Kánt a törzsével együtt, a mongoloknak megvolt a casus belli a magyar királyság megtámadására. Mondjuk enélkül is megtették volna. Béla nem véletlenül fogadta a kunokat, mert ő már látta, milyen veszedelmet jelentenek a mongolok, és kunok segítségére számított az ellenállásban. Az ország népe azonban nem így gondolta. Utálták ezeket a beilleszkedésre képtelen ítélt migránsokat, pedig az életmódjuk ugyanaz volt, mint pár száz évvel ezelőtt a magyarok dicsőített őseié. Egyébként is utálták a királyt, aki azon ügyködött, hogy az Aranybulla a sorozatban agyon dicsőített, de annál kelekútjabb apjának hibáit helyrehozva újraerősítse a királyi hatalmat. Erre az alapra jött a pletyka, hogy a kunok igazából csak kénkednek a mongoloknak, akik nem is fenyegetnek minket, és amint lehet, átállnak hozzájuk. Robbanás veszélyes egy eregy volt ez, és ami robbanás veszélyes, az előbb-utóbb robbanni is fog. 1241 tavaszán Kötöny-Kán Pestre érkezett, ahol éppen 4. Béla udvara tartózkodott. A pesti polgárok, akik főleg németek voltak, illetve a magyar nemesek összefogták a Kánt és kíséretét, majd könnyöterül meglincselték őket. Magyarán kicsinálták a Kánt. A kunok természetesen ezt nem vették jó néven, és fosztogatva hagyták el az ország területét, miközben fosztogatva törtek be a mongolok. Az eredmény jól ismert. A Muhi csatát, bár keményen harcoltak a magyarok, a mongolok nyerték, és elárasztották a végtelenül maradt országrészeket.
A történészek becslése szerint az ország népességének a negyede veszett oda, és óriási területek pusztultak el. Csoda, hogy túlélte az ország. De túlélte, sőt éppen a később visszahívott kunok segítségével képesek voltak visszaverni az aranyhorda újabb támadásait. Nem tudni, hogy a kunok maradásával mi nyertük volna a döntő ütközetet a kor legfejlettebb hadseregével szemben, az biztos azonban, hogy több esélyünk lett volna. Az is biztos, hogy a pusztítás még egy vesztes csata után se lett volna ilyen mértékű, ha kellő számú fegyveres marad. Mit vétettek a magyarok? Amikor egy ilyen veszedelmes ellenséggel nézünk szemben, a legnagyobb ostobaság a szövetségesünkre támadni. A történelem egyik legnagyobb politikai bűne a moriszkok kiűzése Spanyolországból. Nem én, hanem Voltaire nevezte így ezt az akciót, amelyet egyszerre tartott erkölcstelennek, irracionálisnak és gazdasági hatását tekintve pusztítónak. Vagyis összesítve ez az egyik csúcsvezető ostobasága a felsorolásunknak. De kik is voltak azok a moriszkok, és mi történt velük? Az Észak-Afrikát és Nyugat-Ázsiát szélsebesen meghorító muszlim álladatot Héraklesz oszlopai, magyarán a Gibraltári szoros sem állították meg. Tárik ibn Ziyad 211-ben verte tönkre az arab berber seregével a Visigót királyságot, amelyet közel 780 évnyi muszlim uralom követett az Ibériai félsziget jelentős részén. Kulturálisan és gazdaságilag is virágzó államok jöttek létre, ne feledjük, a kora középkorban Európa inkább a fejlett világ segglyukának számított az ókori műveltséget továbbvívő, fejlettebb muszlim kultúrához képest. Viszont harcászatban az európaiak mindig is erősek voltak, és így ha lassan is, de a reconquista, vagyis a muszlimok kiűzése a félszigetről lépésről lépésre de haladt. Míg nem 1492-ben az utolsó muszlim állam, a Granadai Emirátus is elesett. Az állam megszűnt, de az emberek maradtak, mármint a muszlimok százezrei. A győztes katolikus királyok, vagyis kasztíliai Izabella és aragóniai Ferdinánd megesküdtek a vallásszabadság tiszteletben tartására. Ami általános volt előtte a muszlim területeken, mennyire más világ volt akkor. Viszont a keresztény fogadkozás csak 10 évre szólt, 1502-től válaszút elé állították a mórokat, vagy fölveszik a keresztény hitet, vagy mehetnek a túlpartra. A többség természetesen ámen mondott, de ezután sem lett szent a béke, a kikeresztelkedett mórok, vagyis moriszkok viszontagságai csak ezzel kezdődtek. Kezdjük azzal, hogy eleve magasabb műveltségi szinten, vagyis nagyobb anyagi jólétben is voltak, mint a régi keresztények. Annak ellenére, hogy a moriszkok fölvették a keresztséget a kényszer hatására, a szokásaikat nehezen tudták levetkőzni, így továbbra is elkülönültek a többiektől. Ez már egy halálos rejt, hogy elkezdjék őket utálni. Az inkvizíció is sűrűn kopogott be hozzájuk, az állam sorba hozta a korlátozó rendeleteket, amellyel több felkelés is kiprovokáltak a 16. század végén. A végső döntést a jámbor, de gyenge képességű harmadik Fülöp rendelete hozta, amely kivétel nélkül az összes moriszkot kiűzte az országból 1609 és 1614 között. Vagyonukat nem vihették magukkal, és embertelen körülmények között deportáltak körülbelül 300-350 ezer moriszkót. Ez, ahogy Voltaire is összefoglalta, nem csak embertelen tett volt, hanem gazdasági öngyilkosság is. A moriszkok értettek az öntözéses gazdálkodáshoz, utána az öntöző rendszerek tönkre is mentek, a terméshozam visszaesett. Az ipar és a gazdaság is visszaesett, Spanyolország ezek után több termékből volt kénytelen importálni, valamint jóval kevesebb adóbevétele is hozzájárult ahhoz, hogy az ország gazdaságilag lemaradjon a nyugat-európai országoktól. Mit vétettek a spanyolok? Hát, amit csak lehetett a szűklátókoriségtől az önsorsombolásig. Mi lett volna, ha Kína bezárkózása? Akik most a kínai gazdaság túlhatalmától rettegnek, elfelejték, hogy a jelen állapota jellemző, és az elmúlt 2 évszázad volt a kivétel. Kína részesedése a világ gazdasági teljesítményéből már az ókorban és a középkorban is 20-30% között mozgott, jelenleg is kb. 20% körül van. Viszont miért volt az az időszak, amikor ez visszaesett? Ez egy hibás döntéssel vezethető vissza, amit a 15. században hoztak a kínaiak. A
15. század nem csak az európai államok szemszögéből volt a nagy tengeri felfedezések kora, hanem keleten is. A Ming dinasztia alatt Kína erős volt, jól szervezett és gazdag. A kor legnagyobb hajóhadával rendelkezett. Kína akkor kifejezetten expanzív volt. Cheng Ho vagy Zheng He admirális vezetésével összesen 7 óriási expedíciót indítottak délre és nyugatra a század elején, amelyek Arábiáig és Kelet-Afrikáig is eljutottak. Az óriási szó szerint kell érteni nem ám 3 bárkát, mint amennyi Kolumbusz hajóhadát alkotta, hanem 100-nál is több hajót, amely a kor legmagasabb szintű hajózási és térképészeti technológiáját képviselte. Kenterbe vették volna az európai versenytársaikat. De történt valami. Kínában a Ming dinasztia a konfuciánus elveknek megfelelő hivatalnok rendszert erősítette, a hivatalnokok pedig a tengeri kalandozgatást drága és haszontalan mulatságnak tekintették, amely nem felelt meg a hagyományos kínai értékeknek. A kereskedelem alantas volt a szemükben, az önálló, egyben befele forduló Kína eszméjét támogatták. Legyőzték az eunok udvari klik ellenállását, és 1430-tól megtiltották a tengeri expedíciók irányítását, és korlátozták a külkereskedelmet. Majd a Mandzsu Csing dinasztia alatt teljesen bezárkózott Kína a 17.-18. századra. A következmény drasztikus volt. Bár viszonylagos belső stabilitást ezzel elértek, a kínaiak elvesztették az előnyüket, főleg az expanziója miatt rohamosan fejlődő nyugattal szemben a 19. században, majd a nyitást választó Japánnal szemben a 20. században. Mindkettő Kínának óriási vérvesztességet okozó háborúkat hozott. Mit vétettek a kínaiak? A lehetőségek elszalasztása ideológiai okokból sem magyarázható butaság. Kiúzonító tilalmak, alkoholtilalom az Egyesült Államokban és Szovjetunióban. Az alkohol rossz. Jutottak el a radikális gondolatig amerikai protestáns mozgalmak és kocsmaromboló nőszervezetek épp úgy, mint a dolgozó nép termelékenységét aggódó szovjet bürokraták. 2 rendszer, egy megoldás, ugyanazok a következmények. Lássuk tehát, hogy miért vesztett el háborút az emberiség az alkohol ellen. Úgy nem az amerikaiak voltak az elsők. A görög mitológiában is volt, aki gátat kívánt vetni Dionysos kultuszának a józanság védelmében, de az isten csintevése révén a thébai Penteuszt végül saját anyukája tépte szét bormámoros állapotában. Tanulságos, szép történet. Amerikában nem kerül sor ilyen pszichológusokat izgató jelenetekre. Az alkoholizmus ellenesség 2 forrásból fakadt. Sok olyan európai kezdett új életet Amerikában, akik nem találták helyüket Európában mély puritanizmusukkal, itt viszont kiteljesedtek a nagy szabadságban. Emellett egy olyan társadalomban, ahol abszolút férfi túlsúly volt, valamint állandó küzdelem a vadonnal, az őslakosokkal és egymással szemben, az alkohol volt a legjobb gyógyír a lelki problémákra. A részegség azonban még durvábbá tette ezt a világot. Már a 19. században alakultak, főleg női mozgalmak a szalonok ellen, helyesen fölismerve az összefüggést a házastársi durvaság, meg számos egyéb bűn és az etilalkohol között. A 20. század elején előtörtek ezek a mozgalmak, lobby erejük úgy megnőtt, hogy 1919-ben ratifikálták az USA 18. alkotmány kiegészítését, amely tiltotta az alkohol gyártását és forgalmazását, majd 1920-ban a Wall Street törvény élesítette a teljes tiltást. Úgy gondolták, hogy drasztikus és fájdalmas ugyan a lépés, de ez kell a sikerhez. A siker nem, helyette óriási pofára esés jött. Az illegalitásra vonult alkoholipar virágzott, a mafiózók vagyona hízott, az állam meg elesett óriási adóbevételekből. A pancsolt bia még durvábban hatott, mint előtte, az emberek egyre többször ittak, valóban a vakulásig. Eközben jött a gazdasági világválság, és az embereknek rohadtul elege lett abból, még egy pofasör sem tudnak legurítani a sok nyomorúság mellett. Egy 14 év után, 1933-ban a 21. alkotmány kiegészítés hatályon kívül helyezte az alkoholtilalmát. Az addig megerősödött maffia új lehetőségek után nézett, és meg is találta, az később a még durvább drogokban. A Szovjetunióban sem történt ez másként. Az első kísérlet még Lenin idejében történt, hogy létrehozzák az eszményi szocialista embertípust. Nem sikerült, sőt, később a rendszer kifejezetten támogatta az alkohol fogyasztását, Sztálin nagyvezérhez méltóan ebben is személyes példát mutatott, a kegyetlenségét valószínűleg az alkoholizmusra is fűtötte. Később Gorbacsov volt, aki reformhevületében az alkoholnak is nekitámadt. 1985-ben kezdődtek a korlátozások. Ugye nem volt teljesen totális a tilalom, mint Amerikában, de azért jelentős volt a forgalmazás visszaesése. Az emberek választó szinten mindent ittak, amíg elég mérgező volt hozzá, házilag pedig még a széklából is vodkát főztek.
A finanszírozhatatlan fegyverkezési verseny, a csernobili katasztrófa és az afganisztáni kalandmenet talán ez az akció volt, ami leginkább hozzájárult a rendszer összeomlásához. Mit vétettek az amerikaiak és a szovjetek? Hiába jó szándék és az erkölcsi magasság, a drasztikus tiltással csak rontunk helyzetem. Harc a verevek ellen. Már szó esett arról, hogy Kína jelentőségéhez képest nagy hátránnyal lépett a modern korba. A történelem egyik legfejlettebb csúcsállama, amely technológiában és gazdaságban mindig erő volt a történelem folyamán, fejlődő országgá degradálódott. De ahogy az acélembernek, Sztálinnak is sikerült jelentős gazdasági szereplővé átalakítani a Szovjetuniót, úgy Mao Zedong is ezt célozta meg, és ugyanúgy nem érdekelte, hogy ennek milliók fognak áldozatul esni. Projekt neve Nagy ugrás lett, és 1958-tól 1262-ig tartott. Ennek része volt az erőszakolt iparosítás és kollektivizálás a mezőgazdaságban. Gonosz egy terv volt, amelynek kíméletlensége mellett azonban valamiféle sikerlehetőségét is ígérte, viszont a 4 kártevő elleni kampány tragikus végkimenetele borítékolható volt. Abban a korban éltünk, mikor minden programhoz hozzá kell tenni egy legyőzendő ellenséget. Jó, most is ebben a korban élünk. Szóval az imperialisták és a belső ellenség után végre találtak egy olyat, amelyet valóban mindenki utált. A kártevők népes bandája. Hiszen mi lehetne népszerű, mint kiirtani a patkányokat. A kínai kommunista párt 4 kártevőt azonosított be. A patkányt, a legyet, a szúnyogot és a verevet. Úgy tartották ugyanis, hogy ezek szárnyas pocokként dizsmálják a gabonát. A céltárt kijelölték, a propagandaosztály fantáziája beindult, és nekiálltak szervezni egy hadjáratot, illetve fölkészíteni a népet a leszámolásra. Az óvodákban és iskolákban kártevő ellenes dalokat és rímusokat tanultak a gyermekek. A nép fegyvere nem csak az ideológiai felkészültség, hanem a síp és dob is volt, amivel addig hajtották a szerencsétlen madarakat Kína szerte, míg azok halálra fáradva alá nem hullottak az égből. A kampány sikeres volt, madarak 10 milliói pusztultak el, és jóformán el is tűntek a verebek Kínából. Nos, a verebek valóban eszik a magvakat, sok ferét meg sok magvat, viszont nem elhanyagolható mennyiségű rovart is fogyasztanak. Vagyis sejthető a következmény. A verebek eltűnésével elszaporodtak a gabonaföldeket désmáló rovarok, de olyan mennyiségben, hogy a terméshozam drasztikus csökkenése miatt 1959-ben éhínség tört ki, ami 30 millió, sőt más becslések szerint 45 millió ember éhhalálához vezetett. Mao bele is bukott a nagy ugrásba, egy darabig parkolópályára tették, míg évek múlva visszanemtért a kulturális forradalommal, amely legalább ekkora őrültség volt. Az egy másik sztori. Mit vétett a kínai nép? Bárhogy is avatkozik bele az ember az ökológiába, abból mindig sírás lesz. Mint a videó elején említettem, a legfrissebb eseményekkel nem foglalkozom, mert idő kell a biztos konzekvenciák meghatározásához. De nem kell elkeseredni, a butaság körforog az emberi történelemben, ráadásul a minta is változatlan. A természetes környezetük kizsákmányolása, a szűklátókörűség, az előítéletek, a rövidtávú gondolkodás, vagy éppen az egyáltalán nem gondolkodás, valamint a csordaszellem elegyel biztosítja az önsorsombolásunkat. És végezetül jöjjön a sztori, ami valójában nem így történt meg. Ez pedig a gyermekek keresztes hadjárata. A legenda feltehetően egy félrefordításból eredeztethető, a puer szó ugyanis nem csak gyermeket, hanem szegény szolgát és örökségéből kimaradt testvért is jelentett. Pápa nem hitetett ilyen keresztes hadjáratot, és a sztori valójában 2 alulról építkező vallásos tömegmozgalomra épült, amelyek valóban megindultak Franciaországból és Németországból, de ezekben biztos nem kisgyermekek vettek részt, még ha a 2 elindító mozzanat pásztorfiúkkal is esett meg. A francia Étienne és a német Miklós kapta a tömegindító jelenést. A gonosz kereskedők tette szintén a drámai hatás kedvéért született hozzáköltés. Ha tetszett az összeállítás, akkor ne kövess el azt a butaságot, hogy nem követed a csatornát.